Szeretne otthona kényelmében a saját igényeinek megfelelően strandolni egész nyáron, de a medencéje rossz állapotban van és a tisztántartása is több időt vesz el, mint maga a pihenés. Spórolja meg az új medence építésével járó pénzt és időt, varázsolja újjá régi, elhasználódott medencéjét fóliázással. Napjainkban az egyre szélesebb körben alkalmazott burkolási technika időtálló megoldást kínál az elhasználódott vízáteresztő medence felújítására, legyen szó akár polipropilén, csempézet, üvegmozaikos medencéről. A fóliázással történő felújítás során, amely egyetlen napot vesz igénybe, nem szükséges a régi burkolatot kibontani, így a munkafolyamatok zaj- és pormentesek. A munkálatok során először a betonszerkezetre 300 mikron vastag geotextíliát helyezünk a fólia védelme érdekében, majd ezután a medenceperemre ráerősítjük a fóliabádogot, a PVC-vel bevont alumínium profilt. Végül a medencefóliát a helyszínen ráhegesztjük a szerkezetre. Egy hagyományos medence megépítése költséges és akár hetekbe is telhet, amíg elkészül. A fóliabélésnek köszönhetően akár már másnap élvezheti medencéje kristálytiszta vizét lényegesen alacsonyabb anyagi vonzattal. A medence kifogástalan minőségét és időtállóságát az Alcorplen cég által gyártott medencefóliák garantálják, melyek világszínvonalúak és minden EU szabványnak megfelelnek, melyre a gyártó 10 év garanciát vállal. Nem csak a medence felújítása, de hosszú távon a tisztántartása és javítása is költségkímélőbb és gyorsabb, ugyanis egyedülálló lakbevonata ellenállóvá teszi a fóliát a legkülönbözőbb szennyeződésekkel szemben, legyen az napolaj vagy kálciumlerakódás. Ellenáll a vegyszereknek és az UV-sugárzásnak, gátolja a mikroorganizmusok megtelepedését. Fóliáink számos színben és mintázatban kaphatóak az ön ízlésvilágának megfelelő dizájnban. A határt számunkra csak a képzelete szabhatja meg. Az esztétikum mellett a komfortérzet növelése is a medencefóliázás mellett szól. Kellemesebb érzetet ad, hogy a használat során teste a lágyabb fóliával érintkezik és nem a hideg csempeburkolattal. A balesetmentes fürdőzést csúszásgátló fóliáink biztosítják, amelyek biztonságossá teszik a lépcsőn való közlekedést gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt. A munkafolyamatok során önnek csak annyi a dolga, hogy hátradől és végignézi, hogyan változtatjuk gondtalanná a nyarát egyetlen nap leforgása alatt.